meleg pite. Húzós. Jeges. Lesztek meg. Jó, elszedted a botodat? Hát, oda nem vértek. Kivert. Nagyon jeges a pálya, már nem valószínű, hogy fog videózni, de még egy kicsit megpróbáljuk. Rohadt sokan mennek most. És sokan jöttek, és mögöttem belém jött. Tiszta jég a pálya, és összhás megindult. Egyet én is. Remélem nem fog keresselni. Meddig lehet addig itt. Egy kis bucka benne. De azért még lehet videózni. Nem túlja üzemben. Gyorsulja a történet. Igyekszem lassítani. A legszabályosabb a sielésem, de a történet. Nagyokat fékezek. Szuklatás. Valamit akartam elváltozásban, innentől fogom át. Nem videózunk. Ott az alja a pályának. Azt már nem videózunk. Ennyi volt. Ez a felső pálya. Na, szevasztok!